Sziasztok, én Szántó Péter vagyok, és mit tartok a kezemben? Ez a Sony A7S3, az álom kamerám. Nagyon durva adatai vannak, én most nem egy ilyen tech összehasonlítást szeretnék, hanem csak egy ilyen első impresszió így a napi vlogok között, hogy milyen. Úgy látszik is, hogy van egy flip-out screen. Most amit megteszek benne, hogy S-Log 3-ba, hogy a teljes dinamika tartománya kijöjjön, és így összehasonlítás, hogy milyen a full frame, mert amin ugye használok most és felveszem, az a ZV-1, amit imádok, gyönyörű, de hát azt hiszem, hogy be kell ruházni egy ilyenre, mert azért ég és föld a különbség, és ha már kijött az A7C is, ez pedig az A7C, amit majd egy összehasonlításra be fogok rakni, de igazából egyet szeretnék ebben a nagyon rövid videóba átadni, hogy milyen ugyanarról a képminőség, hogy mennyit számít az, hogyha egy brutál full frame-es kamerát használ az ember, vagy igazából semmit nem használ. Itt én most 24-en vagyok, és szerintem nagyon jó a távolsága, hogy így tartom, hogy nézem meg, pedig még egy tripodot se használok, de hát azért nyilván jobban nehezebb, mint egy kis kompakt kamera, és amiben nagyon ki fog jönni ez az egész, az az, hogy most itt vagyok ugye ezen a Sony bemutató napon, és nézzük meg, hogy milyen a 100 FPS, és be fogok rakni ZV-1-ről is, meg be fogok rakni az A7S3-ról is, hogy tényleg lehet-e olyan brutál, baromi jó b-rollokat csinálni, amiért igazából ez megéri, azon kell, hogy kb. Full sötétben is lát. Na nézzük meg! No, hát ez volt a B-roll, volt benne ilyen is, olyan is. Talán valamelyikre elmondhatod, hogy melyik volt. Annyi, hogy nem tudtam 4K-ba, és nem tudok 4-2-2-ben, de 10 bitben fel tudok venni, mert egyszerűen nincs olyan, még itt sem olyan SD kártya, amivel ezt fel lehetne venni. Nagyon-nagyon durva. Itt a különbségem, hogy most ezt kézből tartom, de lerakom, picit lejjebb fogtok látni, de talán így egy fokkal stabilabb, és látszik az elmosódása egyetlen. Be van itt nyomva? Be van nyomva. Látszik az elmosódása a dolgoknak. Melyiknek van jobb képe? Érez sokszorosát, vagy nem? Illetve érdekelne még mondjuk bármilyen kérdést ezt, hogy van az A7S3-mal, mire jó, hogy lehet használni az egészet. Mondjátok el, nagyon szívesen csinálok még róla, ez csak egy ilyen első benyomás, de nekem nagyon tetszett, úgyhogy... Ez pedig a Sigma 24-70, kíváncsiak, hogy ennek milyen a képe, van-e bármi különbség a GM-mel kapcsolatban, ez is egy jó összehasonlítás, ezt még így utólag találtam ki, és most így belerakom. Ez csak egy ilyen rövid a napi vlogok közti, amúgy nézd meg a napi vlogokat, hogyha még nem találkoztunk, illetve iratkozz fel csengővel együtt, mert hétfővel újra jönnek nagyon izgalmas témák, mert megjelenik egy könyvem, képzeld el, és minden link a leírásban, hogy betettem, van egy online képzésem, és hogyha gondolod, nézd meg ilyen én márka, produktivitás, lifehack-ek, izgalmas, és szeretnék ilyen nagyon jó kis b-rollokat csinálni, amihez az A7S3 néz ki a legjobb választásnak.